Ebben a videóban 24 éve úgy fogunk élni, mint Marlon. Aki nem ismerné Marlont, ő egy amerikai streamer, aki tavaly robbant be a köztudatba. Úgy vált ismert, hogy társult Lacey-vel, és megalapították Amerika legnagyobb streamer duóját. Ebben a videóban recreate-elni fogjuk a napi rutinjait. Na kezdjünk is bele! Srácok, 8:30 van. 30 and then we will do our morning routines with y'all. Már a 8:30-kor szokott kelni. Mi is 8:30-kor keltünk fel. Még kicsikét pihenünk, aztán mindjárt bele is kezdünk a reggeli teendőkbe. A srácok fel is öltöztünk. Most el fogunk menni a fürdőbe, és megcsináljuk a reggeli rutint. You're naked? Wait, let me see. Új! Ajjaj, srácok, itt volt benne valaki szerintem. Now come outside. Now wash my face with cold water, okay? You look a piece of shit. 100 push-ups, 100 sit-ups, okay? Okay. Srácok, és most fogjuk megcsinálni az edzést. 50 fekvőtámasz és 50 felülés lesz. Kezdjük is. Later. 30. 31. Srácok, sikerült a 50 darab fekvő. Kicsit nehéz volt, de megcsináltuk, most pedig akkor következnek a felülések. A hasfőt csinálsz. Ide! 10! 10, itt a halljunk meg! Send him 2-3 years Dagestan and forget. Ó, bátorsom! Nagyon bár! 50! Készen. Szép, tesó! Készüljön. Bocsánat, most menjünk reggelizni. Igen, hamarosan jelentkezünk. Marlon ezek után meg szokott inni egy fél liter vizet, és azért most mi is így teszünk. You start to get the water, okay? No matter how you feel, this right here gets your body. That's your motor. That gets you started. Cheers. Drink the whole thing. Understand? Srácok, kezdjük is a banánnal. A srácok, el is készült a reggeli. Egy kis zapkás lett banánnal, Marlonnak egyik kedvenc reggelije. Úgyhogy most pusztítsuk is el. A srácok, meg is ettük, nagyon jó volt egyébként Marlon reggeliét. Te mennyire értékelnéd? Én egy ilyen... 10/8 amúgy. Ja, és egy ilyen 10/8, 10/9 egyébként egészséges, laktató és megadja a reggeli rendületet. Marlon ezek után videót szokott fölvenni, és meg szokta vágni az előző streamen történt funny momentjeit. Igen, úgyhogy most mi is ezt fogjuk tenni. Most srácok, most eljött az ebéd ideje, 12:00 van, és annyi lényeg, hogy nem tudjátok meg pontosan, hogy Marlon mit szokott tenni ebédre, ezért tortillát készítettünk, és van már egy pár sült krumpli. A sült krumpli nem túl egészséges, hiszen a tortillába csirkehúst raktunk, ezért szerintem megfelelnek. Igen, meg valamit tud egy kis saláta is. Úgyhogy jó étvágyat kívánunk, és akkor ezt most el fogjuk fogyasztani. Előttem van még a stream, a vacsora, meg az alvás. Hát jó. A srácok meg is ettük, aztán most van 3:30, múlt 10 perccel. Úgyhogy most fogunk streamelni. Marlon be van a napi rutinjában a streamelés. Hát ja, és utána pedig majd jelentkezünk a Részletekkel vacsora lesz utána, aztán utána már csak pihi és alvás. Úgyhogy hamarosan találkozunk. Sziasztok, üdvözlünk titeket! Most ezeket az Instagram-réteket fogjuk rankingolni, hogy melyik a legrosszabb. Hát a sírás, vagy nem tudom, sírás, szomorkodás, hát ez egy ilyen 7-es. Az 1-es lesz az, ami a legrosszabb. Pattanás, hát kipattanik, meg bepattanik, hát ez egy hányas legyen. Pap Tamás. Milyen Pap Tamás, jó 7-es. És az Nyolcas. foglalt barátom.
Ez mi? Ráncos homlok? Ráncos homlok, hát... Csávó távcsőzik, de nem a személyhez. Hát ez ez nem olyan rossz szerintem. Azt a rohadt élet, 10. Ja, de várj, és itt melyik a rossz és melyik a jó? Hát ezek még... Basszus! Hát ezt elrontottuk. Mert ez a legrosszabb. Az mit, és a fogorvos, hát ez nem rossz. Tehát az... Mi történik itt? Az ilyen hogy ugye sovány vagy, de azt hiszed, hogy dagat vagy. Szerintem ez egy ilyen... Ez amúgy rossz, nem? Biztos rossz. Gondolom. Mi ez a pénz? Egy ilyen nagyon nagy orra, jajjajjajjaj. 6 foot 5. 6 foot 5, meg 6 foot 5. Kérdezzünk. Nekünk ez nem probléma. Nekünk ez nem. Sok pénz, az nem gond, srácok. Lehetek szerencsések. Na srácok, nézzük meg, mennyire vagyunk szexik a TikTok szerint. 29, ez azért... elég szar. Na most éljük. Bocsánat. 29! Na jó, ez nem jó. De nem tudom, ez mi, de meg kell nyomni a képernyőt, nézzük meg, hogy megadja nekem. Azt most már meg kell nyomni a képernyőt, akkor majd így csináljuk. És meg ezt te voltál. Ja, hát ne fejlencsen. Nézzük ki, mennyi vagyok, 74. Nézzük ki. Na srácok, véget is ért a stream, elég jó volt, több mint 200-an néztek minket. Ja, egy laza kis 2 órás streamet rittyentettünk. Ja, többek között trükkröltettük Marlonnak a egyik videóját, ugye igen. Így, hogy hülyek legyünk magunkhoz. Igen, és srácok, most legalább 17 óra 46 perc van, ami azt jelenti, hogy Marlon 6-kor szokott vacsorázni, úgyhogy mi is mindjárt vacsorázni fogunk. És ezek után pedig igazából a családnak szentel időt, valamit pihen. És utána pedig szerintem aludni fogunk. Igen, úgyhogy mi is ezt fogjuk csinálni, és akkor a vacsorával pedig hamarosan jelentkezünk nektek. Meg is néztünk egy filmet a családdal, és most az idő 9:30, viszont már nagyon fáradtak vagyunk, ezért úgy döntöttünk, hogy elmegyünk fürdeni, és utána nyugovóra térünk. Srácok, az idő 10:30, Dapó már eludt, most lassan én is lefekszem, aztán én is elalszom. Köszönjük szépen a figyelmet, és további videókat lájkoljatok, kövessetek, és írjátok meg kommentbe, hogy milyen tartalmat szeretnétek még látni ezen a csatornán. Köszönjük szépen még egyszer!